Köszöntöm a TV 13 nézőit. Ebben a sportidényben, a 2018-19-es sportidényben először női kézilabda mérkőzést láthatnak nálunk. A Vasas együttese a másodosztályban, az NB1B keleti csoportjában fogadja a Balmazújváros együttesét. Ugye a Vasas az előző szezonban még az élvonalban szerepelt, de aztán kipottyant a másodosztályba, és most azonnali visszajutás a cél, és már is megvan az első gól a találkozón szerzője 8-assal, Szecsődi Laura. Ugye a rekordbajnok Vasas nagy reményekkel szerződött vissza, vagy bocsánat, nem szerződött, hanem került vissza még az előző szezonban az élvonalba, ám ott nem sikerült először Kovács Péterrel, majd Varga Mártával a kispadon megszilárdítani a helyét. Ugye aztán ismét a másodosztályban vannak, és nem a korábban megszokott nyugati csoportban, hanem az NB1B keleti csoportjában, ahol most az ötödik fordulóra kerül sor. Eddig 3 győzelme és 1 veresége van az angyalfeli csapatnak, amely a Fáy utcai sportlétesítmények felújítása miatt továbbra is a Népfürdő utcai elektromos csarnokban szerepel albérletben. És hát, ahogy talán a közvetítésben is belehallatszódik, nem érződik a különbség szurkolásban az élvonal és a másodosztály között. Nagyon jó a hangulat itt a csarnokban, a hazai szurkolóknak köszönhetően. Hiszen a másodosztályban szintén kipottyant labdarúgó csapat nem ezen a napon játszik. Opa, egy hatalmas kihagyott szitszer. 25-össel német Mercedes dobta mellé ezt a hordító helyzetet. Szóval itt vannak most a foci drukkerek. NB2 bajnokságot vasárnapi játéknapokon rendezik. Így aztán egy kis kézilabdát beiktattak a drukkerek. Elég alaposan kicserélődött a Vasas csapata a nyár folyamán. Rengeteg korábban látott meghatározó játékos távozott. Nem úgy Cincis Alexandra a kapuban, aki most kitette a labdát, és ismét német Mercedes felé száll a labda, de jól nyúltak közbe. Varga Márta maradt a padon, és egy megfejtetett kerettel vágott neki az NB1B keleti csoportjának, hogy meglegyen az azonnali visszajutás, amely egyelőre nem tűnik sétagalopnak. Lesznek majd olyan csapatok itt a szezon során, akik ugyanerre a feljutásra pályáznak majd. Nézzük akkor, hogy Varga Márta milyen csapatot rakott össze erre a találkozóra. A keretben Cincis Alexandra, Antoni Viktória a két kapus. Hármassal Imrei Rékát láthatjuk, ötössel Moharos Vivien, hetessel Takács Fruzsina, aki 21. a góllövő listán, ő a csapat kapitánya most, 16 gólos eddig a szezonban. Szecsődi Laura, 8-as, 9-es Hadnagy Fanni, 10-es Hansági Beatrix, 15-ös Mesternóra, 18-as Kis Klaudia, 21-es Ivanics Dóra, a csapat másik gólerős játékos a 17 találattal, és Szecsődi dob újabb gólt. Ezzel 2-0 Vasasnak. 23-as Lizer Dorottya, 24-es Szatmári Melinda, 25-ös Német Mercedes és 26-os Török Rebeka. Ugye látszik, hogy többek között elment Pucora Csenge, Becséri Kitti, korábbi ismert játékosok közül nincs már itt Német Netta, Rózsa Veronika, de elment várom ezt a lövés közben Cincis lábbal hárít. Pados Mónika sincs már itt. Nagyon sokan távoztak a szezon végén, és sok új nevet kell megtanulni. Szecsődi ugye korábban csatlakozott az NB1-ben is láthattuk, és most Szatmári kap egy remek labdát, azonban elrontja a lehetőséget. És akkor, hogyha már ilyen szépen védett, ha jól láttam a kapuban, igen, kis Bernadett kezd a Balmazújvárosnál. Szóval nézzük akkor Dajka István, a Balmazújváros vezetőedzője milyen csapattal érkezett. Ezt nem tudja hárítani. Takács szerez gólt. Tehát a kapuban Kis Bernadett, rajta kívül Balla Tünde, Kaltenecker Anett, Klics Tatjana, Szabados Ibolya, Takács Alexandra, Hadas Panna, Pál Izabella, Szabó Réka, Lévai Zsófia, Takács Eszter, Szita Katalin és Zavacki Boglárka alkotja a Balmazújváros keretét. Szabados Ibolyára 9-essel, aki most volt a labda, érdemes figyelni, ő a másodosztály góllövő listáján harmadik helyen áll 31 góllal, és előkelő helyen tartózkodik a 22-essel játszó, most kapja a labdát, Lévai Zsófia is, ő 20 gólos eddig a szezonban. Hasonlóság egyébként még a két csapat között, miközben fölé megy a labda, és akkor említse meg a
most lesz rá idő a szabaddobás miatt, meg kell említeni a hasonlóságot. Szóval a Vasas ugye albérletben játszik itt a Népfürdő utcában, a Cincis újabb védése, és hetes kap a Balmazújváros Lévajval szemben, szabálytalankodt, ha jól láttam, Szecsődi. Szóval itt játszik a Vasas albérletben, még a Fáy utca és Porcsának megszépül. Balmazújváros szintén problémával küzdik hazai pálya terén. Ugye ők Debrecenben edzenek és Hajdúnánással játszák hazai bajnoki mérkőzéseket, mégpedig abból az okból. Gyönyörű védés Cintis Alexandrától, szabados hetesét fogta meg. Abból az okból, hogy a csarnok üzemeltetője többszörös árat kér, ötszörös árat a korábbinál. Azért, hogy ott szerepeljen az együttes, így aztán költözni kényszerültek a fekete mezesek. Takács fölzárkozott Szecsüni mellé. Nagyon jól kezd a Vasas csapata, már is időt kér Dajka István. 6 perc elteltével 4-0 a kékmezeseknek. Szecsődi és Takács duplájával. Maga biztos kezdés. Bízakodunk benne, hogy ilyen lesz a folytatás is. Azt egyébként nem említettem, hogy a Balmazújváros az eddigi 4 forduló alapján a 10. helyen áll a 12 csapatos bajnokságban. 1 győzelmük és 3 vereségük van. Azt az egy győzelmet egyébként pont a legutóbbi fordulóban hazai pályán az Orosháza ellen aratták, 30-26-ra nyert akkor a Balmazújváros. Az első 3 fordulóban kikaptak Hajdúnánáson 19-15-re, majd hazai pályán a Göttől 29-24-re, és Kispesten 31-22-re. És akkor még van idő, akkor nézzük a Vasas eddigi eredményeit. Az első fordulóban megverték elég magabiztosan 39-24-re a Szeged csapatát, majd 32-25-re nyertek Kecskemétre, ugye ezt a csapatot az NB1-ből ismerhették előző szezonból, szintén kipottyant a Vasassal együtt. Majd meglepetésre hazai pályán kikaptak 33-32-re a Szent István esélytől, ezt követte egy szentendrei 30-20-as győzelem. És akkor most 4-0 a Vasas csapatának. Léva indul be. Klicstől kap segítséget, és Klics kilövi a bal alsót, ez tehát a vendégek első gólja. Szerzője Klics Tatjana, és eladják a labdát a hazaiak. Kicsit nehezen vezeti a labdát, de aztán maga biztosan dobja be kettessel balla Tünde. Jót tett az időkérés, úgy tűnik a Balmazújvárosnak. Már is 2 gólra felzárkóztak. Takács. Nagyon fontos pontja lehet ennek az új Vasasnak. Rálépett a vonalra sajnos Hansági. Jöhetnek ismét a vendégek. Klics. Lévai. Klics. Nagyon szoros fogás kap Hadnagy Fannitól. És ha jól látom, azért Hadnagy kap egy sárga lapot. Elképzelhető, hogy Takács. Nem láttam pontosan a játékvezető, kire mutatott. Én most Hadnagynak könyveltem el, aztán meglátjuk a meccs folyamán, hogy jól tettem-e. Marad a labda a Balmazújvárosnál. Majd a Cincis is kihalásza a hálóból. Lévai. Ugye régen volt kézilabda meccs, ezért aki esetleg kevesebbet látott eddig, annak elmondom, hogy 2x30 perc. Az órát meg lehet állítani, például most is. Lába tért a labda. Szabad dobás a Vasasnak. Lövőcsel, aztán Szecsődi kapja meg. Kis hárít. Takács gyönyörű összjáték Hadnaggyal. Hadnagy megszerzi első gólját. Ezelőtt 2 az állás. Szabados. Thank you.
is. Szecsődi Takácshoz, belül mozgás, Hansági jön be a szélről, Szecsődi elfut, és aztán a kapufát kívülről találja el, jöhet a Balmazújváros, Szecsődi lemarad, Szatmári visszafut, belekap, sarokból jöhet a Balmazújváros, szabados révén. Lévai, nehéz őt megfogni, Hadanyi azért megpróbálja, csak szabálytalan keretek között. És akkor most kap Hadnagy sárgalapot, akkor az imént itt Takácshoz beírom. Most már legalább tiszta sor, Takácsnak és Hadnagynak is van egy sárgája. Szabados. Tömász és sok nagy csatát megért, az ő tapasztalatára támaszkodik a Balmazújváros 36 éves játékos. És lő egy gyönyörű gólt Szabados. 5-3 ezzel az állás, Szabados első gólja. Takács megindul, Lévai kíséri, Takács pedig föl és újítja. Kis próbálna gyors indítást eszközölni, addigra már visszaért a Vasas. Szabados, telik múlik az idő, nem nagyon jut előre a Balmazújváros, előbb-utóbb lehet, hogy a bírók fölteszik a kezüket passzívat, kiabálnak már a hazai szurkolók is, aztán Klics ellövi, Cinci svéd, alaponon kívül a labda, jöhet a Vasas. Gyönyörű befordulás, gyönyörű gól, újabb hadnagy találat. 3-2 gólos a Vasasban, Szecsődi, Takács és Hadnagy. 6-3, legendás eredmény labdarúgásban. Kézilabdában baj lenne, hogyha itt vége lenne. Jó 49 percet unatkoznánk gól nélkül. Hopp, egy hiba. Pál Izabella kezéből csordult ki a labda, Kaltenegger, Szabados, bemutat egy cselt, aztán lő, de erőtlen lövés volt, jöhet Cinc is. Megcsúszik Szecsődi, szerencsére nincs baj, nagyon kell vigyázni, az ilyenekkel ebből komoly sérülések, térsérülések keletkezhetnek. Takács lendületet vesz, Szecsődi lepatítja a sarokba, szép gól, Hansági a szerzője. Szó volt már eddig a tabelláról, a Kispest és a Göd áll az élen, 4-ből 4 győzelemmel. Vasasnak van ugye 3 meccs, 1 vereség, a Hajdunánás az, amely 3 meccset játszott eddig, az is 100%-os teljesítmény, 3 győzelem. Vesztett pontszámban a Vasas előtt vannak nánásiak. Hasonlóan el a Szent István esen, 3 győzelem, 1 vereség, Orosháza, Kecskemét, Nyíradony, Szeged, a Balmazújváros és az utolsó két helyen pont nélkül a Szentendre és az Algyő található keleten. A keletről és nyugatról is a papírforma szerint egy-egy csapat jut föl, aztán majd meglátjuk a kiesések meg a feljutók tervei, azok miként befolyásolják majd ezt a szezon végén. Jó védekezés közben a Vasastól. Elérkezünk hamarosan az első félidő feléhez, 7-3 a hazaiaknak. Fönn a bíró keze, hamarosan el kell lőni a Balmazújvárosnak a labdát. Szabados nem figyeli, hogy passzív, kiabál rá az edzője. Aztán belelövi a blokkba, Szabados német Mercedes szerzi meg, visszapasszolja Takácshoz. Ugye a Vasas a másodosztály most már légiósok nélkül, montenegrói és norvég játékosa is távozott. A Vasasnak Lingby
maradt Magyarországon, Szentendrére igazolt. Lévai. Hát ő még adós a jó játékkal, a híre nagyobb volt eddig, a füstje nagyobb volt eddig, mint a lángja. Kaltanenker vissza a Lévaihoz. Na, kellett mondanom, de szerencsére a Lécről gólvonal elé vágódik le a labda. Takács bevállalja, gyönyörűen szedi le egy kézzel Hansági, és nem volt benne a labda, bravúros védés Kistől. Kár érte, mert gyönyörű támadás volt. Szabadszky is a pályán. Szabados most kicsit pihenőt kapott. Kaltanekkel. Gyönyörű! Itt a legjobb lepkevadász úgy szedte le Cincz és Alexandra ezt az emelést, aztán sajnos kiharcol a Balmazújváros egy büntetőt, és nagyon fájlalja a kezét Balla Tünde. És Lévai érkezik elvégezni a hetest. Bevágja a jobb alsó sarokba. Ez Lévai első gólja a meccsen, 7-4. És ezúttal Varga Márta kér időt. Egy jó kis 4-0-ás rohammal kezdte a találkozót a Vasas csapata, és utána ez a különbség beállt 3-4 gólra. Eddig a játékép alapján nem kell tartani a Balmazújvárostól, ugye a tabellán elfogadt helyezés alapján is erre számíthattunk. A kapuban Cint és Alexandra remek teljesítményt nyújt, most épp Balogh Judit kapusedző magyaráz neki ezt-azt. És a Vasas már fönn is a pályán, hát igaz, hogy ők kértek időt, de túl sok magyarázni való nem volt nekik. Amennyire jól jött 4-0 után a Balmazújváros időkérés a vendégeknek, dobtak egy-két gólt, most szerintem Varga Mártának inkább csak az lehetett a célja ezzel az időkérésre, kicsit inkább megzavarja a feljövőben lévő újvárosiakat. Azért is végeztek ennyivel előbb a taktikai megbeszéléssel. Szecsődi. Kis. Jó lövés Kistől, a bal kapufa azonban hárít. Ugye a nagy tehetsége a Vasasnak Kucora Csenge a Vác együttesébe igazolt, ahol szintén voltak már jó mérkőzései az élvonalban, ám sajnálatos módon megsérült, hosszabb kihagyás vár rá. Minden esetre a Vasas büszke lehet, hogy öreg Bíti fiatal játékos az élvonalban a klub hírnevét. Klics pont Cincz is kezébe. Hanság ismét lekapja egy kézzel, ezúttal már megvan a kötény gól. Előbb még hárított Kis, most nem tudott. Hanság is két gólos. Tartja magát a Vasas ehhez a koncepcióhoz, hogy a páros gólok után mindenki egyenlő arányban osztozik a találatokon. És a Vasas is frissített. A bal oldalon Moharos Vivien érkezett a szélre. Ötössel láthatjuk őt. Lévai, Klics, Kaltanenker, jó bejátszás, és kihasználja a lehetőséget, Balla Tünde második gólja, ő az első két gólos a Balmazújvárosban. Takács, remek védés Kistől. És Lévai beszekszik közben, ha jól láttam, Szabadszkyval. Védekezésben hibát látott nála.
mellé vagy a másik rutinos játékos. A Balmazújvárosnál maga 29 évével. Ezzel már rutinosnak lehet lenni. Sok fiatal között. Klics. Cincis ezt is védi. És kirontva a hatosról, elcsípi még az oldalvonal előtt a kapus a labdát. Hazajaknál Ivanics Dóra is a pályán, 21-essel, ugye róla mondtam, hogy 16. a góllövő listán 17 találattal. Takácsot váltotta. Kis bemegy, és ellövi keresztbe a labdát. 2-0 után először lehet két gólos különbségen a Balmazújváros, amennyiben ezt a támadást gólra váltja. Szabados visszatért. Walter Lévai, szabados, megfogják, elrontja, azonban Moharos hiába ront ki a falból, szabálytalanságból szabadossal szemben. Cincis véd. Szabálytalan volt oldalról a bedobás. Szabados ezt gyönyörűen csinálta. Egyéni megmozdulása után 8-6 az állás. Szabados is két gólos, és az első félidő utolsó 10 percére fordulva fel kéne egy kicsit pörögni a hazaiaknak. Szecsődi jól megy be, de rosszul céloz. Viszont szabálytalanságot láttak a játékvezetők, belülvédekezés a 10-es számú Takács Alexandránál, hogy aztán Szecsődi kiharcolt egy büntetőt, és ha jól látom, Ivanics érkezik elvégezni azt. Ivanics nagyon magabiztosan a jobb felső sarokba. 9-6. Lévai. Szabadostól a bejátszás, aztán Hadnagy nagyon kemény ellenfelével szemben. Pál kapta ismét a ráncigálást. Lévai, őt nem lesz egyszerű ráncigálni. Jó a blokk. Moharos megindul egyedül, odaütnek a kezére. És ez egy két perces kiállítás partnerekkel Anetnek. Nagyon csúnya megmozdulás volt. A jól meginduló Moharos kezére ütött oda Kaltenegger. Ivanics ismét a hetessel. Ezúttal a másik sarkot választja. Második gólja Ivanics Dórának. 10-6. Újra ellépett 4 góllal a hazai csapat, és most bő másfél percig még emberelőnyben is hazaiak. Ugye harmadik két perces kiállítás után végleg véget ér a találkozó illető játékosnak. Klics jó a blokk Némettől. Aztán Cincis jobb lábbal, megkapja a labdát a Balmazújváros, Hadnagy nem hiszi el.
szabadobás a Balmazújvárosnak. Áll az óra. A parkettát kell kicsit megtörölni. Lehet, hogy a bírók a cipőtalpal elvégzik ezt. Csúszásmentes legyen. És nem végezték el időben a szabaddobást az újvárosiak. Moharos helyezkedik. Hát ez nagyon merész lett volna, hogyha ezt így befejezi. Elég éles volt a szök, hogy onnan átemelje a kapust, nem is lett gól. Háló tetején landolt a labda. Moharos labdaszerzés, na most egyedül meg lehet iramodni. Segít neki az észecsődi. Sokat lépkedett szerintem, igen, ellépte. Most két hiba is Moharostól, az iménti emelés nem volt egy jó megoldás, itt pedig eltoporogta. Vagy passzolni kellett volna Szecsődének, vagy ellőni. Szabados. Klics, Lévai, Szabados. Cinc is hárít, de ismét belülvédekezés volt, ha jól láttam. Hetes a Balmazújvárosnak. És Lévai is most már két gólos, akárcsak Szabados és Balla a vendégeknél. 10-7 az állás, 5,5 perc még a szünetig. Nagy gól, Kis Klaudia első találata. Elveszik a labdát a játékvezetők. Moharos, belül két ember, meglátja Hanságit, ami pedig befejezi egy szép góllal. Hansági harmadik találata. Ő most már a meccs legeredményesebbje. Blokkról megy ki a labda, sarokdobás. Lévai. Szabados tovább teszi, Klics kezéből kiesik a labda, aztán megfogják, szabaddobás. Elfelejtettem mondani, de ugye lejárt már a kiállítása az újvárosiaknak. Lévai, fönn a bíró keze, Szabados, jól teszi le a szélre, Cintis pedig lábbal hárít, Takács Alexandra lövését. Jó közbenyúlás, na ki a gyorsabb? Rávetődik Zavacki a labdára, aztán Szitához passzol, megvan még a vendégeknek. Klics vissza Szabadosnak, Moharos elcsípje, Szabados nem elég gyors ehhez. Moharos egyedül nyugodtan kell befejezni, gyönyörűen be a léc alá. 13-7, 6 gólra ellépett a Vasas a fél időhöz közeledve, és Dajka István lerakja az időkérést, jelzőtáblát Szuszonnak az újvárosiak, de elsősorban inkább most
fejeket rendbe kell rakni a vendégedzőnek, mert 6 gólra elépett a csapat, és ezt is mutatja az edző. És Szabadost tolja le, hogy miért adja el a labdát, mert abból gólt kap a csapat. Igen, most Dajka Szabados vitát láthatunk. Szabadosnak az arcán láthatjuk a véleményét Dajka mester szavairól. Vasas ismét hamarabb végzett a fejtágítással. Perc, 41 másodperc még a hátra lévő idő az első félidőből, 13-7-re vezet a Vasas csapata, vagyis érik az újabb hazai győzelem. Ugye eddig még csak egy volt, hiszen az az egy vereség, ami befutott a szezon közben, ez pont hazai pályán történt itt legutóbb a Szent István Ese ellen, úgy legutóbb, hogy legutóbbi hazai meccsen, itt a Népfürdő utcai csarnokban, mert az előző körben Szentendrén sikerült nyerni a Vasasnak. Balla, Klics, nagyon fölélő, de azért, mert szabálytalanul lökött rajta Szecsődi. Szabados, nagy lövés mellé. Ivanics, Szecsődi. Másfél perc, még gyönyörűen megy be Ivanics, ez egy nagyon szép gól volt. Ez a Ivanics Dóra is 3 gólos, akárcsak Hansági Beatrix. 14-7, kétszer annyi lőtt gólnál a Vasas. Lehet, hogy az iménti letolás miatt mindent egyedül próbál megoldani Szabados. Német helyet csinál, Moharos befejezi, fölvarja a labdát a bal felső sarokba. Moharos is 2 gólos, és rágyújt a hazai szurkolótábora, játszik a Vasas Rigmusra. Lépte le Ivai. Kis. Le a sarok a Moharosnak. 5 másodperc lőni kéne, mert lejár az idő. Ez egy időn túli szabad dobás lesz. Sárgalapos figyelmeztetés közben. 73-ossal. Szita kapta a sárga lapot, és akkor lesz egy időn túli szabad dobás, én úgy látom. Igen. Szecsődi próbálja meg elsütni. Elakadt a sorfába, Kis Klaudia próbálkozott volna még ezt elsütni, ezt a szabad dobást. Nem így történt. 15-7 az első félidő a Vasas javára, innen folytatjuk hamarosan.
Folytatódik tehát 15 hetes Vasas vezetésről a Vasas Balmazújváros női NB1B keleti csoportos kézilabda mérkőzés a Népfürdő utcai elektromos csarnokból. A kékmezes hazaiak elég magabiztosan nyerték meg az első félidőt, 4-0-ás rohammal indítottak, aztán utána 15-7-re 8 gólos különbségre duzzasztották ezt a félidő végére. Sklics elrontott lövésével nyit a Balmazújváros. Magas ez Mesternek, még így is elég jó bele tudott kapni ebbe az átadásba, majdnem veszélyes lövés lett belőle. Szép megelőzés, Takács. Ivanics. És Takács és Ivanics egyszerre a pályán, szabadosítik ki Ivanics kezéből a labdát. Takács. Ivanics. Kis. Takács. Mester fordul be, ő ugye az első félidőben nem játszott. Ám most kiharcol egy 2 perces kiállítást. Takács Esztert küldték le. Ivanics. Gyönyörű gól! Szerzője a hármassal játszó Imrei Réka. A Hansági helyére a második félidőbe állt be Imrei. Ez a két változtatás volt az első félidőhöz képest, Mester és Imrei beállása. Ez egy emberelőnyös gól volt. És hamarosan 10 gól lehet a különbség. Határozott betörés. Jó hárítással, de szabad dobás a Balmazújvárosnak. Cincis. Kis leteszi a szélre, Moharos, egy emelés, egy gyönyörű gól. Moharos harmadik gólja, ezzel beérte Hansságit és Ivanicsot. Lejárt a kiállítás, jöhet vissza Takács Eszter. Adnagy. Takács. Tovább rúgta a labdát, szabados pedig iszkolhat. Kisodródik, középen nem jön senki. Ez elég nagy kritika, hogy a 36 éves szabados rohan ekkorát, senki más nem éri utol. Szabados pedig cserét kér, nem érzi jól magát, Léva érkezik a helyére. Lévai, Cintis vigyel lábbal hárít, ezt már nem tudja. Gólszerző Takács Eszter. Ez az első gólja. Thank you.
Imrei a szélről, belépett a vonalra, így aztán nem ér a gól. Lévai elejti a labdát, Ivanics is, aztán Hadnagy segít neki, Ivanics pedig jól látja meg Moharost, tesz egy kis kanyart, aztán bevágja a labdát a bal felső sarokba. És ezzel Moharos Vivien 4 góljával a mérkőzés legeredményesebbje eddig. Kellett nyúlni Cincisnek a labdája, nem sikerült, így aztán sarokdobás. Cincis lábbal, szép védés. Csak szimpla szabad dobás a Vasasnak. Mester harcolt meg érte. Takács. Bizomból megküldte, de elsüvített a léc fölött a labda. Lévai. Jó a blokk. Mester pedig megindulhat. Ketten összezárnak. Mester megcsinálja a helyzetet, egy gyönyörűen bedobja 9-ről. Mester első góljával 19-8 az állás. Dajka István időt kér, miután rápillantott az eredményhez, de talán és ő se vette észre, hogy már több mint 10 a különbség. És ugye szabados pihenőt kért. Valamit ki kell találni, hogy átvegye a vezér szerepét valamelyik játékos szabados helyett. Most is ragasztást kért az ujjára, elképzelhető, hogy a kezével van baj, nem pedig a közérzetével. Hangulatra nem lehet panasz, folyamatosan szólnak a dobok és a dallamok. Talán ennek is köszönhetően játszanak elég kiegyensúlyozottan a hazaiak, meg persze annak is köszönhetően a Balmazújváros azért nem egy világverő együttes, és viszont lesznek kiesési gondjai a szezonban valószínűleg. Ez a mérleg most már egy győzelem 4 vereségre fog váltani a forduló után. Senkinek legyen kétség afelől, hogy a Vasas megnyeri ezt a meccset. Még 23 perc van hátra a találkozóból, Lévai megindul. Altenekker a szélről, szép gólt szerez. Első gólja Altenekkernek. Eddig csak egy 2 perces kiállításra került be a jegyzőkönyvbe. Gyönyörű játék. Moharos Vivien, 5 gólos. Nagyon beindult a szélső. Vasas már 20-nál jár. Balmazújváros 38 perc alatt nem tudott 2 számjegyű találatot szerezni. Odaüt Mester Klicsnek, és kiküldik 2 percre. Mester még azért kérdően visszanézett a bíróra, nem akar-e inkább sárga lapot adni. Thank you.
az első két perces kiállítása a meccsen a Vasasnak. Klics leteszi a sarokba Kaltenegger. Cincs is számított rá, hogy ismét a földet célozza Kaltenegger. Szép védés a kapustól. És most pont ezt akartam mondani, hogy Cincs is Alexandra de nem csere lesz, hanem az ember hátrány miatt hozza le a kapust Varga Márta. Azt akartam mondani, hogy Cincs Alexandra kiválóan véd Antoni Viktória, eddig még nem tudott bekerülni a kapuba. És szerintem most egy csere miatt jön le Cincs, hanem ugye ember hátrányban vannak még mester kiállítása miatt a hazaiak 50 másodpercig. Úgyhogy ugyanolyan mezőny létszámban legyek, mint az ellenfél. Lehozták a kapust, Takács pedig gólt szerez, Cincs pedig már a kapuban ismét. Takács harmadik gólja, elveszik a labdát a vendégektől a bíró. Három másodperc még a kiállításból, Cincs is ismét padozik egy kicsit. Takács gyönyörűen indul meg, de túl sokat lépett. És megvan a lövőkedve, de az első gólon kívül semmit nem tudott még eddig felmutatni. Lévainak is lejönnek a lövései rendre. Ivanics. Bemegy és belövi a bal alsóba a labdát. Második gólja Kis Klaudiának. 22-9. Balmazújváros szerintem az utolsó 20 percben már azt várja, hogy megszólaljon a dudaszó. Nagyon elment a Vasas. Takács Alexandra. Szabados Ibolya visszatért a pályára. Megpróbál még valami lendületet hozzáadni a vendégek játékához itt a végére. Messze még a vége. Takács Alexandra, ez szép gól volt. Első gólja a vendégek tízesének. Itt jön a válasz. Kis Klaudia percei ezek. Egyedül Imrei Réka, aki, nem bocsánat, Mesternóra is egy-egy gólos. Moharosnak 5, Takács Fuzsinának 3, Szecsődének 2, Hadnagynak 2, Hanságinak 3, Kis Klaudiának, Ivanics Dórának 3-3 gólja van eddig a meccsen. És Takács góljával most már 10 találatnál a vendégek. Hát ez 43 percre volt szükségük. Védés Cincistől. Aztán belépett sajnos Ivanics. Szabados. Thank you.
rájátszás, balla góljával, szép itt a Balmazújváros. És Balla Tünde három gólos, ő a vendégek legeredményesebbje. Ugye Vasas meg a Balmazújváros egy nem túl szerencsés párosítás volt az NB1-es foci bajnokságban az előszezon végén, ez a két együttes pottyant ki. Most nőknél is a másodosztályban találkoznak, miközben Imre Iréka megszerzi második gólját a meccsen, ezzel 24-11. Magasságba földre pattintva. A harmadik gólja Szabadosi Bajának. Szabaddobás. Takács, szép úr. Takács 4-nél jár. Szép védekezés, Szatmári Melinda tért vissza a pályára. Pál, Takács Alexandra. Jó labdaszerzés Imreitől, csak szabálytalanság után. Egyébként egy sportszerű meccs, kevés kiállítás van. Hát mert is kéne keménykedni, amikor ekkora a különbség a két gárda között. Támadó szabálytalanság, Szabados rohan bele Ivanicsba, Takács indítja Mestert, és egyedül oldja meg Mester. Tizennégy gól a különbség. Szabad dobás a vendégeknek. Pál, Szabados. Hopp, ez egy köténygól. Szabados 4 gólos. És most jó védekezik Szabados. Takács Alexandra viszont elhagyja a labdát. Viszont jó meglátás. Cinc is nagyot véd, és aztán ráesik egész egyszerűen Szita Katalinra, aki berepült a szélről. Szerencsére nem történt se baleset, se szabálytalanság. 12 perc még a mérkőzésből, és 13 gól a különbség. Marad is. Szatmári elcsípő, de Ivanics meglátja Mestert, aki ezt befejezheti könnyedén, meg is teszi. A harmadik gólja Mester Nórának. Megy a gratuláció Ivanics felé a gólpasszért. Takács.
harmados. Pál ugrik föl, és kilövi a kapu jobb oldalát. Ezzel megvan az első gólja. Kis. Szegény olyan nehezen gyűjtötte össze a labdát, és aztán jobbra-balra kanyargózva ment a kapu felé, hogy mire végre megvolt neki a labda és felnézett, addigra lendületből belerohant szabadosba, egy támadó szabálytalanság után jöhet a Balmazújváros, aztán már el is adja a vendégcsapat a labdát. És elérkeztünk a mérkőzés hajrájához. Vízer Dorottya is a pályán nála most a labda. Elfelejtettem mondani, hogy vendégeknél közben kapuscsere is történt. 16-os a 6-as Panna véd, legalábbis próbál. De Imre ismét túljár az eszén. Tíz perc még a mérkőzésből. Pál. Takács Alexandra, szabados, le a szélre. Takács egy lövőcsel, aztán rossz a bejátszás, de marad a labda a vendégeknél. Szabados szétcsellel indul meg, aztán kap hadnaggyal szemben egy hetest. És egy újabb kétperces kiállítás mesternek, aki meglökte a meginduló szabadost. Mesternek vigyázni kell, ez a második kiállítása volt. Takács pedig bedobja a büntetőt Antoni Viktóriának. Mert sokat lépett, és üres kapus gól lesz? Nem, mellé. Elrontották az üres kaput. Balla próbálta meg. Német befordul, és ő meg szintén eldobja keresztbe a labdát. Takács. Lízer fogná meg szabados, nem sikerült Takács. Jobb szél megkapja a labdát. Szabados nagyon villámgyors cselekkel. Korát meghazudtolva cikázott szabados, aztán a lövése már nem maradt elég ereje, hogy pontosan lőjön. Kis szép gól. Hadas nem igazán találkozik a labdával. 29-15, kiegészült a Vasas, 7 perc még a meccsből. Hadas le is hozzá, Kis visszatér. Nem igazán tudott védeni Hadas Panna. Ezt vette észre Dajka István is. Takács Alexandra. Yeah.
rájátszás, balla pedig földről lövi a jobb felsőbe a labdát. Balla és Szabados 4-4 gólos, ők a legjobbak a vendégeknél. Lézer. Elrontja Lézer a betörés után a lövést. Azt hiszem, hogy a Lézer Dorottyának vérezne az orra. Ugye az eventi lépés hiba után ilyen támadó szerűt is elkövetett, elég nagyot kapott, és innen messzire, hogyha véres lenne az óra, de gondolom a játékvezetők ezt látnák közelebbről, és szólnának. Lehet, hogy csak simán bepirosodott neki egy ütéstől. Távoli lövés, megpattan, de Cinc is lereagálja, és hárít. Kapus megkapja a labdát, Kis, Mester. Megfogják a kezét. Imrei kapufa, Líze, mi nem lövi el? Most próbálja meg, és megvan az első gólja. Közben pályára lépett 26-os a török Rebeka is. És most már belüljárunk az utolsó 5 percen. 30-16-os állás. A kapujából Kis, jó megoldás volt. Takács túlerővel szemben. Eljut aztán a labda. A bal oldalon fölfutó Szabó Rékához, aztán megállítják szabálytalanul. Lesz egy újabb 2 perc, Hadnagy kapja. Első 2 perc, ez a harmadik Vasas 2 perc. A vendégeknél 2 volt eddig. 4 perc még a meccsből, a hátralévő idő 2 perc a kiállítás, egy 2 perc most akkor ember hátrányban a hazaiak. Takács át a túlszélre. Cinc is a fejbe lövik. Kipattanó, visszakerül a labda a kapushoz. És 3,5 perc a vége előtt egy időkérés. Nagyon nagy dolgok már nem fognak történni ezen a mérkőzésen. Kijelentető, hogy a Vasas megnyeri a negyedik mérkőzését is. 5 forduló után 4 győzelemmel, 1 vereséggel áll majd. Az együttes az NB1B keleti csoportjában. Lézer kezében a labda. Másfél perc még a kiállításból. Nem kell hozzányúlni, egész pályás gól. Szerzője Takács Alexander, Szabados megindult rá. Ekkora különbségnél beleférnek az ilyen hibák, labdaeladások. Török, fönnapad a
vendégek Sáncán. Jó indítás, Takács befejezheti, és kapufa segítségével lő a hálóba. És Takács ezzel 4 gólos szintén, akár csak Ballai Szabados. A vendégek pedig valamelyes kozmetikásznak az eredménye, nem 14-jel, hanem 12-vel vezet most csak a Vasas csapata. Kis fölugrik, szép védés Kistől. Kiegészülnek a hazaiak, kevesebb mint 2 perc, amíg hátra van a meccsből. Takács megy be, és most már ő a legeredményesebb a vendégeknél. Sőt, a második fél idei formája alapján Takács az egész meccs legeredményesebbje 5 góljával. Ugyanennyi van a hazaiaknál Moharosnak. Ez a fordulóban 30-20-ra nyert a Vasas Szentendrén. Elképzelhető, hogy ugyanezt az eredmény születik majd most is. Főleg úgy, hogy most elrontják ezt a támadást. Egy perc van hátra, támad az Újváros. Szabados, Takács. Elrontják a vendégek. 20 gólnál már nem lesz megállj nekik. Szatmári, óriási védés Kistől. Jó meglátás, Lízer. Betör és megszerzi második gólját. 31-19, 20 másodperc még a meccsből. Egy támadás még, ami hátra van. Nézzük ki az, aki magára vállalja. Szabados, leteszi a sarokba, kiejti a kezéből. Szabó Réka, Cincis pedig elhajítja a labdát. 31-19-re nyeri az 5. fordulóban a Balmazújváros elleni mérkezést. A Vasas csapata ezzel továbbra is ott van a dobogón, az Angyalföldi Együttes is próbálja űzni álmát az azonnali visszajutást az élvonalba. Köszönöm szépen a figyelmüket, tartsak velünk legközelebb is, viszontlátásra!